Miska! Harmincszoros bajnok labdarúgó csapatunk tagjai szerdán a Népligeti edzőközpontban megkezdték a felkészülést a 2019-2020-as idényre. Az első nap programjában fizikai és pszichológiai felmérések szerepeltek, a kerettagok többsége elvégezte és élvezte a feladatokat. Az első csapatnak egy funkcionális mozgás elemzését láthatjuk. Ez gyakorlatilag bizonyos mozgásmintákon keresztül nézzük, hogy a játékosoknak milyen esetleges aszimmetriájuk van, milyen olyan eltéréseket találunk a mozgások kivitelezésénél, amik javításra szorulnak a szezon során. Együttműködő partnerek egyébként a játékosok, azt láttam, hogy azért lehet, hogy a szezon elejének is szó, de mosolygósnak tűnnek. Abszolút, egyébként nagyon jól kooperálnak, nagyon rendben volt így most ez az egész felmérés, úgyhogy abszolút jól tudtunk velük együtt dolgozni. Pont elég volt ez a két hét. Én már a nyaralás 5. napján arra vágytam, hogy jöjjek haza, aztán csináljunk valamit, mert én egyszerűen nem bírom azt, hogy egy helyben fekszek és nem csinálok semmit. Nagyon nagy feladatok várnak ránk, úgyhogy azt mondom, hogy ez a 2 hét, 2,5 hét teljesen optimális volt erre a pihenésre. Hiányzott-e a futball esetleg közben bármikor? Hát igen, nekem azért is egy kicsit talán jobban hiányozott a többieknél, mert a bajnokság vége fele azért hiányoztam meccsekről, úgyhogy igen, nekem már hiányzott, úgyhogy örülök, hogy elkezdjük a felkészülést. Mikor tudtad meg, hogy visszatérhetsz, vissza kell térned, milyen érzésekkel térsz vissza? Hát nyilván az utolsó forduló után értesítettek, hogy mikor van a kezdet, így már tisztában voltam vele, hogy mikor kell jönni, nagyon jó érzésekkel. Nagyon sok az ismerős arc, úgyhogy jó volt újra látni az ismerőseket. Nyilván a terv az, hogy itt tudjak maradni, és itt játszok a következő szezonban. Aztán, hogy ez sikerül vagy nem, ezt majd a jövőben megtudjuk. Játékosaink és a stábtagok szerdán és csütörtökön még a Népligetben, a következő hetekben azonban Ausztriában folytatják a munkát, ahol egymástán két edzőtábor szerepel majd a programban. Amikor én Oroszországban játszottam, akkor hasonló volt a felkészülésnek a felépítése, tehát ott is nagyon sok volt az edzőtábor. Nyilván az nagyon jó, hogy szuper körülmények között tudunk majd készülni. Úgyhogy úgy érzem, hogy ez jó dolog, és fontos is ahhoz, hogy az első mérkőzéseket majd győzelemmel tudjuk venni.